Sziasztok, kedves nézőim! Újból itt vagyok egy jó kis videóval. Ez a videó az előző videó témájára fog épülni, azaz a Catalina operációs rendszert fogjuk felfrissíteni. Most ezt azért tartom mindig fontosnak, azért készítek még egy videót, hogy a régi operációs rendszereket is lehet frissíteni, és automatikusan, tehát az Apple honlapjáról tölti le, tehát semmi bonyolultság nincs benne, és szerintem ez a legmeghatározóbb az első telepítés után, hogy a biztonsági frissítéseket telepítsünk a számítógépre, ugye azért, hogy a régi operációs rendszerek is biztonságosan használhatóak legyenek. Akkor nézzük is meg. Vegyük az egerünket, ide fel a bal sarokba az alma kis ikonjára, és itt a jelen esetben az App Store-ban helyezkednek el a frissítési tervezetek, és itt lehet is már látni, hogy update áll a rendelkezésünkre. Egy pár másodperc még betölti, így van, és kibontjuk, hogy milyen funkciók is vannak. Hát azért van. Azért van egész sok frissítés erre az operációs rendszerre, mint láthatjátok, a Security Update is van. Hát igen, a legutolsó az 2018-as, de mégis frissebb, mint ugye az operációs rendszer. Ugye iTunes-ról kap frissítést, a Mac App Store Update, ugye az elkapitált, ugye a Remote Desktop kliens Update, hát meg ugye ilyesmi. Ugye a digitál kamera RAW kompatibilitását update-olja. Én amondó vagyok, akkor indítsuk is szépen el, és az összeset telepítse fel automatikusan, tehát nem kell itt külön-külön, hanem ő itt szépen egyben meg tudja készíteni. És akkor restart, és már település. Ugye nem sokára kiderül, hogy hány percet vesz az igénybe, ugye ezeknek a programoknak a telepítése. Hát, lehet, hogy nem kapunk róla információt jelen pillanatban. Ugye telepítés, szoftver telepítés frissítése. Ez az üzenet van itt előttünk, és akkor gondolom én ezt kell megvárni. És utána már a következő buttolásnál már működőképes operációs rendszert kapunk, amivel fel van frissítve. És én ezt nem fogom kivárni, hogy nektek ne kelljen itt türelmetlenül tűkön ülni, ezért a videót meg fogom vágni, és akkor így nem sokára el is készül. Már újra is indult. Amúgy ez nagyon gyors volt. Körülbelül olyan 5 percet vett igénybe ez a frissítési folyamat. Tehát nem kell megijedni tőle, hogy sok program volt, mert nem volt nagy terjedelmű. Viszont annál fontosabbak ugye a biztonsági frissítések. Már el is kezdte a telepítést. 8 perc van vissza a hátra maradó idő. Most, mint láthatjátok, be is fejezte a telepítést, a frissítést. Egy jó hírem van, számotokra nem kellett kivárnom a 8 percet, hanem olyan 4 percet vártam, és közben el is készült. Már be is hozta a bejelentkező ablakot. Most szépen beírjuk a jelszót, és már is szemünk elé tárul, hogy már be is lehet jelentkezni az Apple ID-nkkal. Nos, ezt most én kihagyom. Később fogok bejelentkezni. Ja, mint hogyha friss telepítés lett volna a számítógépünkre. És már is bejött a App Store, most természetesen már rákattinthatunk a frissítésre. Egyébként, mint láthatjuk az előző frissítések, hogy mik kerültek a számítógépre. Mondjuk nem rossz dolog, hogy tisztában lehetünk vele, hogy melyik programok is frissültek. Láthatjátok, ellenőrzi az update-et, checking for update.
A 10.7.5-ösnek annak volt folyamatosan update-ja, azt lehetett mindig frissíteni. Hoppá! Már is jött egy Safari update-unk. Hát ezt most már nem frissítem fel, majd később, itt a videón kívül már nem akarom húzni az időtöket. Én nagyon szépen megköszönöm, hogy megnéztétek ezt a kis videót. Remélem, hogy tetszett a videó, és esetleg tudtam valakinek segíteni. Ha tetszett, kérlek lájkoljátok, és kérlek iratkozzatok fel, és legközelebbi videómban is várlak benneteket sok szeretettel. Minden jót kívánok nektek, sziasztok!